képernyő hőse minden nap velünk. Ő az, aki megmutatja, hogy mi is lehetünk. Őszintén, élligesen és valóságosan. Mike, te vagy a mi igazi barátunk. Igazságot adja. Ha megkapcsolod a Streamek, sosem csalódsz. Minden nap új élmény, amit hallasz. Beszélgetések, nevetések, drámai pillanatok. Mike-kal minden perc tele van kalandokkal. Mike-kal minden perc tele van kalandokkal. Mike, a képernyő hőse minden nap velünk. Ő az, aki megmutatja, hogy mi is lehetünk. Őszintén, élligesen és valóságosan. Mike, te vagy a mi igazi barátunk. Mike a képernyőn minden este. Őszinte szavai szívünket elérte. Sokan szeretik, mások nem értik, de mindig való, sosem hárít. Foci formaet és lövöldözős arcok. Történetek, horror, rémálmok, ha jó a téma. Nevettünk vele, mint a jó barátok. Mike, a téma mindent megmutat. Nem rejti el a valóságot, játékok világa. Mindent kipróbálja, szeretjük őt, mert az igazságot adja. Ha megkapcsolod a Streamek, sosem csalódsz. Minden nap új élmény, amit
Na, ismét üdvözlök mindenkit, bocsánat az előző nagy megszakítás, még lehet ez várható egyébként. Aki tudja, meséltem már, házépítésben vagyunk benne, aztán hirtelen megint fölpörögtek az események a semmiből. Telefon hátán, mászkálás hátán, mindegy, nem szeretem az ilyet, de csak egyszer már csak túl leszünk rajta. Folytassuk tovább a játékot, nem ígérem, hogy sokat fogok lehetni, egy órát leszek még most így ezzel. Aztán kaja, aztán szerintem Jocival jövünk a FIFA-val szokás szerint. Csőkobra. Na, fasz, akkor te is úgy végeztél. Lóka. Istenem. Mivel fogadjuk, hogy a Steambe be kell állítanom. Játékvezérlő. Bekapcsolom. Kíváncsi vagyok, hogy... Nem érzékeli a játékvezérlőt. Ura, kíváncsiak, hogy így érzékeli. Szerintem nem fogja. Nem rossz. Van egy hangulata egyébként. Jó. Nem lesz jó. Nem értem ezt a logikáját. Mindegy. Azért nem értem ezt az egészet, és megint csak a Steamnek a fasságára tudok itt gondolni, hogy ő azt írja, figyeld, elindítom ezt a külső programot, a DualSense-t. Igen. Jó. És akkor itt ő érzékelés. Itt látszik is, hogy mozog, minden tök jó van az egész. Nem zárom be, visszamegyek a Steambe. És itt már azt írja, jobbára játszható. Tehát most meg már érzékeli. Tehát én nem értem ezt, bazd meg, hogy